Szívesebben föl se kelnék innen. Sehol sincs olyan jó hűvös, mint itt. Ez aztán víz! Én vagyok én már ez a hajtához. Arra hozzám kardéval, ilyen melegbe. Mondja meg a sógornének, hogy hétszer jövök újra errefelé. Hogy később is mindig hétszer jövök. Majd meglátom a csengőt az úton, ha szükségük lesz valamire integessenek. Fogunk! Sógornő a postán van. Ott. Meg akartam volna kérdezni tőle, hogy jól intéztene mindent a múlt héten. Jól. Az unokahuga, az is a postán van. Nem. Hanem? Különben jól az unokahuga? Nem. Jól. Jól. Ennek örülök. Vége kifizet, ha szabad. Azt mondja, hogy itt nem kell. Odaadtam a listát, nem? Jó, rendben van, rendben van. Jól van. Akkor hétfő. Ha csak a nap sütne. De Hát ha akkor... megyek. Isten velem. Isten áldja. Minden jók a szóban. Valami beleesett a kútba? Azt szeretném tudni, hogy erre visz az út a Kecske-sziget felé? Ez itt a Kecske-sziget. Maga honnan jön és merre tart? Onnan az útról jövök.
Errefele nincs már semmi, csak ez a ház. Ha a postára akar menni, vissza kell fordulnia. Messze van? Gyalog jött. Gyalog. Akkor 2 óra. Köszönöm. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Ki engedte meg, hogy belépjen? Bocsásson meg, kisasszony, de én pontosan ide jöttem ebbe a házba. Szilvia! Szilvia! Asszony, aggodalomra semmi oka. Elnézést, hogy ilyen ágról szakadt állapotba kell, hogy lássam, de hát az út akkor... Ez itt Enrico Osi háza, nem? A tanár úr hónapokkal ezelőtt meghalt. Tudom. Maga az özvegye? Nem. Akkor a testvére Pia. Ahhoz. Nagyon fiatal. Az özvegy itthon van? Hamarosan megjön. Megvárom. És a leánya, Szilvia kisasszony, hogy halad a tanulmányaiban? Itthon van? Nem tudom, azt hiszem. Megenged, hogy beüljek, ugye? Köszönöm. Jó itt. Magányos, de nagyon vonzó hely. Másként beszélne, ha itt kellene élnie. Mi nem vagyunk ide valósiak. A földet miért nem művelik? A kecskék miatt. Kecskék? Sok van belőle? Belőlük élünk. És ki őrzi a kecskéket? Hát mi magunk. Én a sógornő, meg a kislány. Nem pásztor őrzi. Nem. Pedig a pásztor nagyon hasznos. Az állatok engedelmeskednek neki, és szaporodnak a keze alatt. Cselét sincs. Volt egy parasztasszonyunk, de most magunk vagyunk. Bocsásson meg, néhány óvit kint hagytam. Csodálatos ez a ház. Messziről, hogy a magasba szökjen, olyan, mint egy kastély. Igen, csinos viskó, látná az erkét. Miért? Nem lehet kimenni rá. Leszakad. Pedig csak elég lenne felmenni, megkötni a gyalut. Ezt még én is meg tudom csinálni. Úgy tudom, leszakadjon az erkély, és melegjük maga is. Ha nem lenne veszélyes, már mi is megcsináltuk volna. És régóta tart ez így, hogy az özvegy, a kisasszony és maga férfi nélkül vannak itt? 5 éve mióta a bátyám elment. A sógornője nem akar újra férjhez menni? Nem gondol az ilyesmire. De maga mit akar? Én a férje barátja voltam. Bocsánat, a sógornője férjéjé. Együtt voltunk Afrikában, ott voltam, amikor meghalt. Együtt volt fogolyabb bátyámmal? Bajtársak voltak? Igen. Sokat beszélgettünk, sokat voltunk együtt. Maga idegen. Igen. Az itt tartózkodásom ebben az országban mondhatnám illegális. Nem kapnám meg a letelepedési engedélyt. Jól beszél a nyelvünkkel. Köszönöm, szeretem ezt a nyelvet. És hova való? Hát, messzire. És oda-haza mi volt a mestersége? Tanultam. Sokat tanultam. Gondolkodtam. Angelónak hívnak. Angelo Udiennek. És miért nem tért haza a háború után? Mert nem akartam. Eljönni ebbe a házba. Na ezt akartam. A bátyám magára bízott valamit? Igen. Nem? Üzenetet. Igen. Nekem. Aha, értem. Az özvegy.
özvegyére. Természetesen nem ismeri őt, ugye? Nem. Sógorrém olyan asszony, akit mindjárt csodálunk. Ha? Mindig is kicsinek éreztem magam mellette. Éjszaka is, mikor a zsalugákerek kobogni kezdenek, úgy rémlik azt mondja. Agáta. Így hívják. Neki is köszönhetjük, hogy itt kell megtenészednünk. Maga tiszt volt? Igen. Én nyelvtanár vagyok. Sprechen Sie Deutsch? Do you find this a lovely place? Nem értem. Egy állóivig éltem Bécsben. Volt már valaha Bécsben? Nem. Micsoda város. A legjobb körökben forogtam. Minden este színház, fogadások, esti ruhák. Nagy élet volt. Tud táncolni? Tud táncolni? Tudok. Szabad? Azt hiszem, már nem vagyok a régi. Ezek a rossz ruhák, ez az elvadultság. Maga egyáltalán nem borzasztó. Voltak szerelmügyeid Bécsben. Ó, szerelmügyek. Túlságosan nem szó ez. Bizonyára szomjas lehet. Igen. Ó, hogy egy kis friss vizet. Igen. Jó itt. Az egyetlen hűvös hely. Ugye alapjában véve egyformán élünk. Maguk itt férfi nélkül, én meg ott messze nő nélkül. A férfinak kell az asszony. Mert egyszerűen kell. Ez bűnre való hajlandnak nevezik. Pedig a természet maga kényszerít rá bennünket. Engem legalábbis. Tudja, mi asszonyok kevesebbet gondolunk az ilyesmire. A férfi az legyen mindig férfi, a nő pedig legyen mindig nő. Mire gondoljon egy férfi, hogyha egy nővel van együtt? Tudja, annyi más kérdés van még. Van valaki? Na de kérem. Van férfi? Na kérem. Egyedül vagyunk ebben a házban. Ha így folytatja, ide hívom a húgomat, és Agatha is minden pillanatban itt lehet. Nem akarok. Alig 10 perc óta ismerjük egymást, és úgy érzi, hogy már joga van az ilyesmihez. Nem látja, hogy ez mennyire nevetséges. Értem. Amikor beléptem ide, keresett valamit a kútba. Beleesett valami? A kútba? Igen. Mi esett bele? Hova? A kútba. Kecskebőr. Nem sikerült kiszednie? Valószínű, beakadt valamibe, kampók vannak odalent. És hogy akarta kiszedni? Lemegyünk érte. Azt mondja, hogy le kell szállni a kútba. Igen. És hogyan? Kötél hátsónk van. Nem veszélyes? Nem veszélyes. Na és a víz? Kevés van benne. Rendben van. Lemegyek a kecskebőrére. Maga tényleg le akar menni?
ugye furcsák maguk. Hát maguk férfiak. Folyton az előbbire gondolok. Ugye egyszerűen nem tudom megérteni, hogy hogyan lehet megkívánni egy asszonyt, anélkül, hogy létrejött volna bármiféle kapcsolat, rokonszám, vagy akármi. Én ezt ilyen állatias dolognak gondolom. Menjen csak nyugodtan. Azt akartam mondani, hogy maguknak, férfiaknak édes mindegy. Egyik vagy másik asszony. Nem azt akartam mondani, hogy tetszettem magának, miért tetszettem. Azt hiszem mindenkire úgy csinálja. Ceremónia mindenféle komolyabb szándék nélkül. Hűvös van oda lent? Eléggé. Lent van már? Lent. És megtaláltam? Még nem. Valószínű más is hullott bele. Igen. Vászom nem. Hozok egy lámpát. Jó, jó. Találtam oda lent! Én elnézem, mit találtam. Még a professzor idejéből való? Igen. Édes? Boró. Ide való. Ugye megengedő, hogy később megkóstoljam. Jót tesz az embernek. Maga a professzor özvegye? Igen. És a kisasszony a leánya. Szilvia kisasszony, ugye? Igen. Szép lány. Ha megerőltetem magam, hamar végem. Olyan vagyok, mint egy luxusmotor. Vigyáznom kell magamra, és jól kell táplálkoznom. De tiszta vagyok, és jó velem egy házban élni. Maga fogságból jön? Igen. Régóta szabad. Eléggé. De hát ez borzasztó. Meg aztán sokat gondoltam erre a házra. Miért? Sokat beszélt valaki róla. A 3 asszony házáról. 3 asszony. Itt valóban asszony illat van. Hallom, Szilvia kisasszony személyesen szeret olvasni, igaz? Igen. Hallom, a zsalugáter nem hagyja éjszakánként aludni. Igen. Na és? Hogy adott tanulmányban? Gondolom, az egyetem sokba kerül. Hát igen. És most? Vakációban, ugye? Ebben az évben sokat gyengélkedtem. Anya azt akart, hogy itt legyek, amíg össze nem szedem magam. Arcíme után itt élve sikerült is. De tudják, mit szeretek leginkább? Beszélni! Lehetetlen! Ön valóban apámmal volt együtt? Persze. Ne haragudjék, kérem, de sok családot becsaptak már. És most bennem kételkednek? És ön valóban beszélt vele? Hogy is az? 3 hosszú éve. Miről? Hogy miről? Kitárt a szívét. Ő mondta, hogy ide jöjjek, miután rájött, hogy soha többet nem térek vissza. Mindig azt akarta, hogy én jöjjek ide helyette. Hát, így indultam el.
És noha Európa és Afrika legszebb városait láttam, ez a hely nyugodtalan hívott engem. Szerettem volna jobb ruhában megérkezni. Idegen, kevésbé idegen, hogyha ajándékokkal megrakodva érkezik, de nagy gondot fordítottam az önök ajándékának kiválasztására. Kiválasztottam, de nem vettem meg pénzhiány, de kiválasztottam, és ez nekem annyi, mintha megvásároltam volna. Remélem maguknak is. Bocsásson meg. Ideje komolyan beszélni. Az ön idejövetelének van valami határozott célja? Igen. Ön valóban ott volt, amikor a férjem meghalt? Igen. És üzenetet hagyott önre? Igen. Mondja el! Olyas valamiről van szó, ami nem tartozik mindhármójukra. Hanem melyikünkre? Önre. Mit akar még tőlem férjem? Sajnálom, hogy ilyen feldúlt. Nem vagyok feldúlt. Fél valamitől? Nem. Csak nem akarok semmit sem hallani többé. Nem akarok tudni róla. Csaló és hazug ember volt. Megrögzött fecsegő. Azt mondta magának, hogy elmenekült tőlem. Hogy elhagyott azt, hogy vagyok magányos, és mindig is az voltam. Hogy elmenekült ebből a házból, mert szégyelte magát szónoklatait és hazugságait. Nézd. Ritkán mondott igazat, ha bár azt hittem, hogy igazat mond. Lássa be, hogy amit magának mondott, nem volt igaz. Mire lenne jó most meghallgatnom magát? Miért ment hozzá? Hittem benne. Fiatal voltam. Hogy részt vegyek a munkájában, hogy a közös eszményeknek éljünk. Nem mondta magának, hogy kezdetben szerették. Minden nő tanítványa belebolondott. Valósággal apostol volt a városunkban. Eleinte büszke voltam erre, de később. Később észrevettem, hogy az irigység, a kicsinyességek és a csapdák megrontottak, bemocskoltak valamit bennünk is. Gyermekkoromtól azt vallottam, mindent vagy semmit. Ha egy lap a füzetemben bemocskolódott, kiszakítottam. Ekkor azt tanácsoltam neki, egy kis pénzzel lévén, hogy utazzunk el. Adjunk itt mindent. Az embereket, a megalkulásokat, a várost. Legyen ez elégtétel a világgal szemben. Ketten együtt. Mindentől távol. Egyedül az eszményeinkkel, az őszinteségünkkel, a szerelmünkkel. Megcsókoltuk. Meghatódtuk. Micsoda komédia. Így jöttünk ide, ennyi az egész. És aztán? Semmi. Csönd, asszály, egyforma nappalok. Az érzések is elfáradnak a nagy magányosságban. Fölemésztődnek, elveszik a talpon. A férjem meg én mind ritkábban beszélgettünk. Órák később napok egyetlen szó nélkül. Nem volt mit mondani egymásnak. Minden rettenetes egyszerűvé vált. A nappal, az est, az ebéd, a szél és a kecskék. Őket hallgattuk a csöndben. A kecskéknek gonosz és mégis mélagús tekintetük. Szépen figyelik az ember.
Észrevettem, hogy a férjem alig dolgozik valamit. Folyton az ágyán hevert. Amint mondottam, a férjem meg én mindritkábban beszéltünk egymással. Lassacskán az egyetlen hang, amelyet hallottam, a kecskét hármas megerés. Soha senkinek nem mondtam meg, de engem a férjem elhagyott. Az ember nem kezdi újra az életét. Amikor a test egy milligrammal is súlyosabb a kelleténél elmerül. Ez az én kényelem. Várom, hogy az élet elmúljék, és nem bocsátok meg. De az élők megbocsátanak a holtaknak. Ugyanúgy, ahogy ők is megbocsátanak nekünk. Én ebben nem hiszek. A természetben nincs megbocsátás. Na és Isten? Isten? Isten nem egy hirtelenkedő regúl, aki előbb méregbe jön, aztán szépen lehiggad. Na és a pokol? A pokol? Amikor kicsi voltam, álmodtam róla. És még ma is inkább hiszek a közömbösségben. És az elkerülhetetlen örökbüntetésben, mint a káoszban. Így van ez. Ha majd megismerte férje üzenetét, meglepődik asszonyom. Mondtam már magának, nem vagyok rá kíváncsi. Távozzék. Képzelj el, hogy gondolatban sosem vált el magától. Annyit beszélt magáról, hogy egy kicsit már így éreztem, mint hogyha itt éltek volna. Ebben a házban? Igen, magával. Mit mondott róla? Hogy elviselhetetlenül nevetséges voltam? Ezt is, azt is fontosabb dolgokat. Férje elfelejtette az ő meggyőzőségének némely vonását, de más vonások megerősödtek benne. Egyszer így szólt nekem. Angelo, térj vissza helyettem, s légy te a férfi éjjel és nappal át ebben a házban. Mindig magáról szól. Mit mondott rólam? Milyen voltam? Mezítelen. Már megbocsásson asszonyom, de teljesen mezítelen. Amikor én ide beléptem, láttam és éreztem már azt, hogy minden egyes politikáját és ismertem minden egyes részét. Már csak az arcát. Tudom, hogy bizonyos férfiak bizonyos dolgokban szívesen elhagyják egymást. Nézze, nő nélkül értünk és mindig csak rólunk fordul, ez igaz, de hát tudja nagyon jól hozzá az a mi esetünk. Hallgasson meg. És előre elnézést is kérek, de hogy férfi és egy nő szeretkezik egymással, és hát egy pillanatra, hogy is mondjam, csak pillanatra. Mire céloz maga? Ez undorító. Arra, hogy ismered magát. A változott hozzád. Bárhol máshogy boldogtalan lennék. Mindent ingyen ágyamhoz veszni már. Leveted ruháid és egymásig veszünk. És megtesszük, mert ez így jó. Fia, Szilvia! Így akarod te is. Fia, Szilvia! Igen, kedvesem! Meg kell mondanom magának, hogy nem tarthatjuk. Mindaz, amit elmondott, bizonyára igaz. Nem kételkedem benne, hogy a férjem barátja volt. De sem helyű, sem boldogság. Tehát el kell mennem. El. El! El. Igazatok van, nem lehetek itt tartani. Túlságosan egyedül vagyunk itt. Szörnyű esetek adódtak az ilyenből.
Csavargók, betörők félköztek be egy házba, és ének idején gyilkoltak, gyújtogattak. Magam sem voltam nyugodt egy fedél alatt ezzel az emberrel. Na, én megyek le. Szeretném tudni, hogy miért nem költözünk vissza a városba. Halálosan unom már, hogy azért feküdjek le, mert besötétedik, vagy mert éppen nincs mit tenni. Te akartad, hogy itt maradjunk megpenészedni, megbolonduljuk a kecskéktől, meg az örülő zsalugáterektől? Kikop, úr! Ha tetszik ezeket, csináld! Ez nem az én dolgom. Én elmegyek innen, nem valok éhen! Tudok angolul. Mi ez? Itt hagyta a zsákját. Szándékosan tette. Hogy visszajön? Tessék. Persze, vissza fog jönni. Nincs itt senki. Elment. Mi van vele? Jézus! Fú, bőzök a verejtéktől. Jó éjszakát, mama. Jó éjszakát, Vincent. Nagy csibészben, te Angelo! Miért? Hát mert ezekből a históriából egy szó sem igaz. Én próbálsz az ember vagy. Igazad van, angyalkám, igazad van, magam tudom a legjobban. Főztök, mostok rám. Még a ruhámra és cipőmre is gondoltok, pedig hát. Igazad, nem láttátok szülni? Nem. Pedig hát tudjátok, mit kellene tennetek? Ostor fogni és jól elhúzni a nótát. Bizony, azt kellene tennünk, az! Igen, mert lusta vagyok. Haszontalanságokkal töltöm az időmet, hazudozok, meg is szoktam néha kérdezni magamtól, nem vagyok egy élős felé. Az vagy! Semmire kellő Hát vagy. és mit akarsz kérdezni? Mindenki tudja, hogy valaki munkára születik, és valaki nem. Ha még sugárzom, vagy még mindig szívem. Mi az? Beszélj már! Miért nem beszélsz? Beszélj már! Ostoba. Hallom, Szilvia kisasszony az utolsó óráit tölt ide haza. Hallom, elad bennünket. És hát bármennyire fontos dolog is a tudás, ez azért mégiscsak lesújtó. Nem láttad Eduardot? Majd játszod a csengőkkel, ha eljön. Kimegyek hozzá a csomaggal. Kész minden. Kész. Nos, mivel Eduardon csak késő estére érkezik, addigra mindenki szeretné, hogy a Szilvia más elhatározást. Emlékszem erre a ruhára. Apa viselte vadászatot. Sok dolgotok lesz vele. Angelo nagyobb, mint ő volt. Úgy is eldobtuk volna, legalább valaki használt veszi. Azt hiszem, ismét megbetegedünk, ha tovább maradnék itt. Azt hiszem, barátaid társasága lesz a legjobb orvos.
mész? Elkészíteni a holmidat. Jól tudod, azért jöttem, mert indulás előtt beszélni akarok veled. Velem beszélni? Miről? Épp olyan jól tudom. Tessék. Nézd meg. Ha az utóbbi napokban ritkán láttuk egymást, ez amiatt van, mert sok dolog nem tetszik nekem ebben a házban. Értesz engem? Angelo? Igen. Asszonyok nem vadok nehéz munkára, férfik erre ide. Lehet ez az ember nem dolgozik. Semmit se csinál. Talán idő kell neki, amíg megszokik. Sose fog dolgozni, te is jól tudod. Akkor kitesszük a szőrét, ha legaszáltuk a szélén át. Nem fog elmenni. Nem fog elmenni. Miért nem menne? Itt tartózkodása különben is törvénytelen. Ha tetszik, akár le is fogadhatjuk. Nem kell megtalálkozni. Anyám, Tessék. a minap a postán jártam, és aztán a boltban. No és? Az emberek nagyon néztek. Ugyan miért? Később Eduardóval beszéltem. Hát tudom jól, hogy bolond. Eduardo azt mondja, hogy mindenki rólunk meg erről az emberről beszél. Mit beszélnek? Hogy adósságba verjük magunkat miatta. Na ez szamárság, ezt te is tudod jól. Azt is mondják, hogy nem illő dolog, hogy mi hárman asszonyok itt tartjuk a házunkban. Ezek az emberek ilyesmit beszéltek, akkor is, amikor a városba küldtek tanulni. Fiatal lány, egyedül férfiak között, nem tisztességes dolog. Különben is, te most elmész. Nem esik folyt a becsületeden. Igazán nem értem, miért aggódol. Ami engem illet. Tudom, hogy ezek az emberek mind gonoszak és ostobák. Nem igen törődöm velük. Nem törődöl az emberekkel, és velem? Velem sem törődöl? Miért kérdezel ilyeneket, Szilvia? De ha nem akarom, hogy itt legyen. Tessék! Nem akarom, hogy apám ruháit viselje. Nem akarom, hogy az ő szobájában aludjék. Csak nem alhatik a földön! Eddig azt hittem, várjuk még apát. Legalábbis úgy látszott. Vagyok most végig. Arra szólom. Az utóbbi hónapokban apa halála után gyakran hoztalak nevet. Azt hittem, te felejtetted el nekem. De én csak a lánya vagyok. Én meg a felesége, ugye? Miért nem volna szabad elfelejtenem őt? Nézd is rám, egy férfi meg egy nő együtt töltött életet. Az én adósságaim apával szemben, és az ő adósságaim velem szemben túlságosan nagy számadás ahhoz, hogy idegenek beleavatkozzanak. Ezen a ponton még a gyermekünk is idegen. Hiszen semmit sem tud, élete és konvencionális. Maradjunk ebben, Szilvi. Rövid idő múlva elmentél, meglátod, mint veszti a sok a fontosságát. Újra felelmed barátodat szórakozol. Ám ügyelj, légy mértéktartó. Ezt úgy szólván még csak lábad az óvat. És Pia? Miért izgatott vagy? Mi bajod? Mi van Piával? Nagyon nézi ezt az ember. Azt hiszed? Bizonyos vagyok benne. Nos, Pia, egy kicsit könnyelmű. Nem kell felfújni a dolgot. Anyám, te nem tudod, mi készült. Lassan a legvadabb dolgokat is természetesnek és magától értetődőnek látjuk. Mindig mélyebbre és mélyebbre csúszunk, mint az álomban. Azt hiszem, így esnek meg azok a rémhistóriák, amelyeket az újságban lehet olvasni. De hiszen te ma este elutazol. Miért izgat ez téged? Anyám, itt minden az örvény a pusztulás felé sodródik. Hogy minden? Ez az ember összeszűri a levet Piával. Nem hiszem. Angelo szeret tréfálkozni. Elég, Szilvia. Láttam őket. Meglestem. Miért tettél ilyet, hallod? Miért? Hagyjuk. Ostobaság az egész, nem hiszek benne.
régóta csinálják, bizonyos vagyok benne. Láttam és hallottam őket. Elég ebből! Ne vesztegessünk több időt piára! Ha csak ő volna az egyetlen! Mit mondasz? Hát te! Én? Mit csináltam én? Ha legalább annyi fáradtságot vennétek, hogy eltitkoljátok. Ő meg te. Látom, hogy mennyit kellett szenvedned ez alatt a néhány perc alatt. Te a büszke és őszinte lélek, széllelsz, hazudsz és megalázkodol. Virulás és rápadás nélkül, mintha nem értenéd. Mi van fiával? Mi van fiával, anyám? Tele kíméljük meg egymást ilyen szavaktól, melyeknek anya és lányokos semmi értelmük sincs. Te nem akartad, miért? Láttalak benneteket. Emiatt utazom el. És nem bírtál elmenni szólni. Szóval neked. Anya drága. Vagy engem. Jogom van legalább egyedül lenni, nem? Szeretlek téged. A lányod vagyok, az anyám vagy. És semmi több. Amikor kicsi koromban az első könyvek lapjait forgattam, néha-néha rád néztem. Néztem a hajadat, ahogy ráesik a lámpa fény. Minden tiszta volt a földön, ha te ott voltál. Megkérdezted-e valaha magadtól, mire gondolhattam, amikor a lámpánál ültem? Vagy amikor éjszaka fölé tettem? Mennyit hazudtam. És mennyi hazugságot hallottam. Az apád becsapott engem, én meg téged csaptalak be. De az apád képmása vagy. Mindazt, amit mondasz, 100-szor hallottad már. Hát ide jutottunk. Ebből nyugodni. Egy csavargó, egy ismeretlen. Mindent láttam, mindent hallottam. Láttam az arcodat, ahogy hozzám mentél, és láttam Pia arcát. Hallottam az elfolytott kacajokat, nyögéseket, állati hangokat. Pia és te, mint két kacal közös istállóban. Lemondtál az emberi méltóságról, s ha holnap nem kerülne a sor, nem törődnél vele. Csöndesebben! Mondj legalább valamit! Pia bizonyosan hallgatózik valahol, és ez az egészet csak még nevetségesebbé tesz. Mondj legalább valamit, anyám! Minek? Életem felét valamiféle bénaságban töltöttem el. Tévedés volt és keserves gyötrelem. És mennyi hazugság. Az ember elfárad, elveszített. És egymás után szélnek kereszti a kötőt. Marad a pihenés, a nyugalom. A kövek, az állatok, a kövek nyugalom. A többi édes keveset számít. Az ember megnyugszik. Az a fontos, hogy megértsük önmagunkat. És hívek maradjunk önmagunkhoz. Anyám, mondj valamit. Te sem számítass sokat. Ó, hogy untatsz. Menj el innen. Az ő műve ez. Úgy jött ide, mint egy vadállam, megrontott és bemocskolt téged, öntettel senki más! Hát én, ha szívesen engedelmeskedtem neki leányolni. A hangja megragad, csak tekintete parancsol. Tudom. 3 hónapja hallom a hangotokat. Hallom és magamba szívom. Szedd össze magad, lázadj föl, meglátod, sikerül! Nem, ez lehetetlen. Én pedig nem bírom elviselni. Menj el. Később. Már nem utazom el. Miért? Hát rólam is ezt mondják, és ez nem jó. Mind a 3-an, mondják a faluban. Egy nyáj, egy egész kis nyáj. Ez így nem megy tovább. Nem tudom, hogy viselkedjem, ha rám néz. Szégyellem magam. Ha alszom, akkor is úgy érzem, beteg és bemocskolt vagyok. Ebből a borzalomból újabb borzalom, fájdalmak, és megint csak újabb fájdalmak születnek meg. Ettől akarlak megóvni. Anyám, gyere velem! Hagyjuk itt ezt a házat most rögtön! Nem! Gyere, menjünk! Kérlek, tedd meg érted! Elég! Hagyj békén! Annál rosszabb neked. Majd én véget vetek mindennek. Hogyan? Megölöm. Egyszerű az egész. Ide hívom, ide jön.
Azt mondom neki, nézze meg alaposan apám ruháit. Behajol. És akkor én hátulról egészen közel. Én is kikutattam apám fiókjait, egy revolver volt ott. Magamhoz vettem. Nem fogod megtenni. Szilvia, mi a baj? Miért akarod megölni? Mi történt? Miért nem akarsz elutazni? Miért ez a kétségbeesés? Mit csinált veled? Anyám. Ne válaszolj. Szilvia! Szilvia! Jaj, de sápat. Történt valami? Semmi. Nem tudod, hol van Angelo? Beszélni akarsz vele? Valamit mondani akarok neki. Most rögtön. Rögtön. Csuromvíz vagy. Gyere, ülj le. Szólok neki. Angelo! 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 Szilvia, nem gondoltam, hogy ott találnak. Vártam, hogy egyedül maradj. Annyira szerettem volna veled beszélni ezelőtt az átmenő elutazás előtt. Én is. Te is. Jaj, de jó, Szilvia. Jaj, de jó. Kérlek, mondjál minden, Szilvia, minden mondjál. Sejtem, tele vagy keserűséggel. Megértem, és azon leszek, hogy soha többé ne legyen rá okod. Bizonyosan hibáztunk. Én hibáztam? Vagy a nénéd, vagy anyád? Mindannyian hibázhatunk néha, de azon leszünk, hogy orvosoljuk a problémát. Szilvia, drága, a te elutazásodra nem kerülhet sor, ebben bizonyos vagyok. Mindig csinálj. Apád ruhái? Igazad van. Tapintatlan voltam, amikor azt hittem, viselni fogom őket. Szenvedtél tőle. Na, Szilvia, ezek a ruhák apád ruhái maradnak, és én nem tudok hozzá soha többet. Ezt akartad, csak semmi mást? Hajolj le, nézd meg alaposan a ruhádat. Miért? Valamit vettem észre. Semmi. Angelo! Mi baj? Angelo! Mi baj? Meg akar ölni! Kicsoda? Szilvia! Azt akarja, hogy lehajolj, tarkón akar lőni. Nem van hozzá fegyverek. Köszönöm, Pia, te most elmehetsz. Szóval azt mondtam, hogy nem találok semmi különöset édesapád ruhái között. Lehajuljak? Hogy lehajuljak még jobban? Hogy le is térdeljek? Szóval erről van szó. Kivégezni, mint egy pikát a vágóhídon, mi? Meg akartál ölni? Pia, te most elmehetsz. Meg akartál ölni? Meg. Van fegyvered? Van. Nem akart ölni. Gyűlöl engem. És hogy szeretted volna, mi? Mutasd már meg, hogy szeretted volna, mi? Hol? Ide ne? Hova akartad rakni a revolvert, he? A tarkomra? Ha? Engedni meg arccal a kövekre. Kilocsolt volna még az egész agyelőtt is. Vérrel festett, széttört tojás, mint szakadt meg akartál ölni? Rongy, szakadt meg akartál ölni? Mi, he?
Vadállat vagyok. Vadállat vagyok és igazságtalanok. Szegény kicsiké. Mit szenvedett többet, mint amennyit elbír. Ha belegondolok, hogy volt ereje magához venni a revolver, idejönni. Volt ereje szólni nekem. Szegény kicsiké. De beteg. De méghozzá milyen beteg. Segítsünk neki. Gyógyítsuk meg. Az életemen kívül bármit odaadnék, ha meggyógyíthatnám! Anyám engem meggyaláztak és bemocskoltak már. Mit akarsz ezzel mondani? Egy napon bementem hozzá, hogy elkergessek. De olyan szomorú voltam. Anyám engem meggyaláztak és bemocskoltak már. Úgy szerettelek kicsi korodban. Olyan kedves voltál. Annyira megnyerted a szívemet. Hová menj? Mit kérted? Mire jó ez a szörnyűség? Mire jó ez a lázadás? Mire jó ez a fegyver? Mire? Hűre, mert szerelmes beléd! Eddig szólj a lányodnak. Talán menj már! Menj, vagy én megyek! Szilvia! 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 Széket! Ez a lány nem megy sehova. Sem ma, sem máskor. Eduardo érte jön, hát meg visszamegy a vészonárba. Szilvia pedig itt marad. Zavartalanul és nyugodtan. Együtt leszünk. Együtt mi négyen. Négyen. Igen. Igen, mi négyen. Miért gyűlöljük egymást mi négyen? Angelo, te teljesen őrült vagy! Hallod ezt, Agatha? Jó, fejezd meg, vagy különben én megyek el. Én megyek fel az elkére, én leszek öngyilkos! Jó. Te nyomorult! Jó, elég ebből. Én megyek el, csak egy pár cuccot kell magamhoz venni, és itt sem vagyok. Nem, én ha eldöntöttem, nem fordulok vissza. Várj! Nem teszem ki magam a vitáitoknak, a veszekedéseiteknek. Minduntalan gyanúsítgatok, megaláztok, gyötörtök, hogy élek, az is tiszta véletlen, valóságos csoda! Elegem van ebből az életveszélyből! De egyszer azt mondom, hogy vége ennek, akkor kérj magadhoz és nyugodj meg! Jó. De akkor több szeretetet, több büszkeséget. Hát megbolondultunk valamennyien, mi történik itt? Már megint kezded? Te nyomorult csirkefogó, te csaló! Ez már be! Elvetettél valamennyiünket! Te nyomorult! Te csak fecsegsz. Azért kaptad, hogy megnyílod. Szilvia? Az öreg Eduardo nem sokára itt lesz. Mindjárt megáll. Szabad vagy. A döntés rajtad áll. Elutazni vagy maradni. Ja. Szólj az öregnek, hogy Szilvia nem utazik, majd meglátjuk később. Tessék. Mondom, szólj az öregnek, hogy Szilvia nem utazik. Majd meglátjuk később. Szilvia nem utazik! Nem utazik! Majd később értesítjük! Jó éjszakát! Zárd be az ajtót! Zárjatok be mindent! Ma mulatnunk kell. Hozzátok ide a legjobb dolgokat. Én leúrok a húdba, van néhány jó, igazi palack. Gyerünk! Mulatunk! Meglátnám?
Csak te számítasz. Mi az? Semmi. Leesett a hátsó. Tompolja kiakad. Gyere, egy kötelet! Igen, egy pillanat. Megtaláltad? Mindjárt hozom, várj egy percig. Mi lesz már? Megtaláltad? Azt mondtam, várj egy percig! Agatha! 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 Nem szólt többet? Nem, nagyon keveset. 2 órája sem. Azt hiszed? Nem lesz semmi baj? Az ember közel megy és oda tartja a fülét, jól hallani. Lélegzik. Csak azért hallgat, mert duzzad egy kicsit. Már 2 órája nem szólt? Igen. És addig mit mondott? Semmi különöset. Türelmetlen volt, lármázott. És most mit csinál? Töbreng. És az előbb miért kiabált? Még nem vetett számot a dolgokkal, még nem érti. Mit nem ért? Az egészet, hogy a tréfáról, ötletásról van szó. Anyám, ez már 2 nap, 2 éjszaka tart. És rövidebb ideje. Ja. Különben is ti is helyeseltétek, ti is lementetek. Igen, ez igaz. Egyébként is mi az a 2 nap, 2 éjszaka? Különbeket is látott a háborúban. Az nyilván rosszabb volt. És aztán odalent maradtak még a palackok. Palackok? Miért? Időről időre eltörjének a nyakát. És ki issza? Hát ő! Ki? Becsík oda nem. Így jobban telik az ki. Nyugodt lehetsz. Végül is nem olyan borzasztó az egész. Meg akartad leckéztetni, ugye?
Hogyne, ráfért. Anyám, miért nem szólsz neki? Csak hogy halljuk őt, hogy tudjuk, mit mond. Szólj neki. Inkább nem. Nem jó tudni, hogy itt vagyunk erre. Ha észreveszi, hogy van itt valaki, felváltolatik, elkezd beszélni, kiabálni. Üvölt, hogy feleljenek neki. A remény. Az kell, hogy féljen. Várni kell, amíg a félelem hatalmába nem kerít. A félelem? Mitől? Félelem. Különben is te is lábújegyen jársz. Halkan beszélsz, miért? Szilvia, tudom, hogy itt vagy, felelj. Tudom, jól hallottalak. Felelj nekem, halló, felelj! Felelj te helyettem! Nem engem hív. Pia, te vagy az Pia. Hiába jársz prezitláb, hallom léptek ide. Pia! Szilvia! Pia! Szilvia! Nem bírom tovább hallgatni. Nem lehet tovább hozni, túlságosan veszélyes. Ereszünk le, köteles, legyen már vége. Ereszletek. Félek. Hölgyön, már félek. Pia! Szilvia! Nem bírom hallgatni, ahogy hív. Miért jöttél ide? Mondtam, hogy maradj oda fönn. Ott nem hallani semmit. Itt is hallani, fönt is hallani, mindenhol hallani, kint is hallani. Nem hiszem. Különben is senki se jár erre. Pia! Szilvia! Pia! Szilvia! Miért csak minket hív? Miért csak kettőnket és téged nem? Mert tudja, hogy veletek könnyebb. Fiatalabbak hoztak. Pia! Szilvia! Ha akarjátok, befedhetjük a kutat. Itt a fedő. Hát persze, befedhetjük. Kevésbé hallani majd. Nem, ne fedjük be. Agatha is itt van, ugye? Tudom, hogy itt van. Micsoda tréfa. Remek tréfa, el kell ismernem. Fogadjátok hódolatomat. Nálunk otthon hasonlóképpen tréfáltak meg egyszer egy fickót, és aztán az egész egy nagy lakomával végződött. Gyönyörű estével. Jól emlékszem rá. Magam is ott voltam. Nagyszerű lakoma volt. Most ti is halljátok. Milyen hang ez? Nyugodt. Tudod, mit jelent ez? Mit? A félelmet. Kezdődik már. Szembeszáll a félelemben. Urra akar lenni rajta, hogy fölöttünk is uralkodhassék. Nem szólok semmit, legfeljebb azt, hogy megérdemeltem. Kezdtem nagyon is szemtelen lenni, bevallom. Egyébként nincs ellenetekre a fütyülök. Isten, valóban elfogta a félelem. Miért csináljuk ezt vele? Ő maga mondta, kissé szemtelen volt. És különben is, ugye emlékszem, nem volt ellengetésnek. Akkor most már feleresztjük, ugye? Hülye! Gyere ide! Tegyünk rá valamit, köteles, vagy ezt a padot! Akkor nem kezdtek el lábalni! Lélegzik? Azt hiszem. Az éjszaka már megpróbált fölmászni. Megpróbálom. Meg többször is hallottam. De nem bír megkapaszkodni a kövekben. Végre van az eszerezhető élesen. Nem. Mind vadabbul őrjön, de fogytán az ereje. Ha eddig nem sikerült neki, ezután sem sikerül. Azt hiszem. És most nincs mit tenni. De akkor mi lesz? Semmi. Hogyan semmi? Félek, hogy most mi. Most már micsoda? Attól tartok, hogy már
meg később. Később? Mit akarsz mondani ezzel? Hogy most már nem is kívánom őszintén, hogy kikerüljön innen. Na jó, ez nem az én hibám. Én nem csináltam semmit. Egyikünk se csinált semmit. Így történt. Mindent tudtál, te nem akadályozhattad volna. Ez nem igaz. Talán képben volt, hogy tudod, milyen sors vár rá. És te talán nem. Jó, most kell valaki, aki nyugodtan gondolkodik. Hálátlan szerep ez. Én vállalom. Nos, mindennek vége elutazunk. A ház és a kút hamarosan beomlik. Egy idegen ember volt itt. Azt gondolják, majd elutazott úgy, ahogy megérkezett egy napon. Most pedig menjetek át egy másik szobába. Tudtad ezt? Te akartad ezt? 2 nap óta másra se gondolsz, csak erre? Hallgass! 2 nap óta hidegetsz bennünket, de én nem bírom elviselni. Mit? Ezt nem bírom elviselni. Na jöjj, megyek. Jobb is lesz. Te is, Szilvia. Utazzatok el, akkor nem vonnak felelősségre benneteket. Elmegyek. Mindig is börtön volt nekem ez a ház. Persze, drágám. Menj el Bécsbe, egy estei ruhában vacsorázni. Persze, hogy elmegyek. Sosem értettem veled egyet. Nem tetszett a bátyám házassága. Fogalmam sincs róla, milyen rossz hatásod volt a féltem. Vannak dolgok, képzeld el, amiket csak azért tettem meg, hogy ellent mondjak neked. Nem akartam, hogy nekem legyen igazad. Fiam, Szilvia, ne hagyjátok, hogy megöljön! Szilvia! Ő ölte meg apádat! Biztosabban, mintha megfojtotta volna! Még az is lehet! Mindig is rettegtem tőle, te hozzol be. Te tettél bennünket szerencsétlenné. És én vagyok a legszerencsétlenebb! És ezzel kész a számadás. Odaadtad magad egy ismeretlenek egy perc alatt a kecskedőt. Igen. És aztán a sógorodat taszítottad az ágon. Lehet. És aztán a lányodat. Mind a hárman. Volna némi ellenvetésem, de mi értelme? Lényegében mindez igaz. Mind a hárman. Mind a hárman. Aljasság. Világos tehát, hogy ez így nem lehetett tovább. Ma véget vetünk meg. Igaz. Nem bírom itt hagyni őt. Semmi sem számít többé, sem én sem, te semmi sem. Azt akarom, hogy kijöjjön. Nem bírom nélkül elviselni az életemet. Miért vagy a világon? Miért nőttél fel? Olyan gyönge és megható voltál. Miért nem haltál meg ezen a nyáron? Tűnj el! Takarodj! Agatha, beszélni szeretnék veled. Hallgatlak, Angelo, beszélj. Tehát bele kell nyugodni magad. Én is belenyugodtam a sorsomba, Angelo. Te akartad ezt, Agatha. Lehet, de úgy rémlik nekem, hogy magam is csak engedelmeskedtem. Tehát itt kell maradnom és meg kell halnom. Nekem is győzelmes ez. Félek ettől a haláltól. Sötét van itt és félek. Fiatal vagyok még. Minden megváltozhat még. Én nem. És nem is akarok megváltozni. Nincs visszaút, Angelo. Nem bírnám elviselni, hogy itt vagy. És most szörnyű bűnt követsz el. Kénytelen vagyok rá, hogy visszanyerjem nyugalmamat. Soha többé nem nyered vissza. De éppen ez adja vissza a nyugalmamat. Elnyerem azt, amit megérdemeltem. Nem hiszek az irgalomban. Nézd el, Jadó! Mindenkinek megvan a maga keresztje. És én szeretem az enyémet. Vállalom. Bizonyosan van egy pillanat, amikor az ember válaszútra kerül. És választ is. Így van ez. Legalábbis
Én így hiszem. Szilvia, miért lányítottál meg? Te vagy az egyetlen menedékem ezen a világon. Valóban hordod a testedben. Egy. Menj el, Szilvia. Emelt fülben méltósággal léphetsz a világba. Felmenj. Femelték, felállt! Eduardo! Jó napot! Jöjjön csak, jöjjön! Biztos nagyon szomjas lehet. Persze, hogy szomjas vagyok. Igyon egy bohárkával. Hé, vagyok én már ez a hajszállal hozzám körvéről ilyen nevekben. Odakint ugyancsak tízamat. Gyere! Annál kevésbé. Hát persze, hogy szomjas vagyok. Valami történt itt? A lányom elutazik, a sógor nem elkísérik. Mind a ketten készek. Lesz olyan kedves, megvárja őket odakint. És a csomagok? Majd kiviszik. És ön? Én itt maradok. És az idegen? Elutazott. Hagyjatok itt ne! De az egész. Az a szállja igazán az ember. Odakint szállja magukat. Ilyetsenek. Kotródjatok mind a ketten! Hagyjatok magamra! Angelo! Gyere, kapaszkodj bele, gyere! Angelo! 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 Így van jó. Csak én maradtam, hogy szolgáljak neked. És már te sem mehetsz el többé. Minden olyan egyszerű. Együtt maradok veled mindaddig, amíg meg nem nyílik az örökké valóság.